Jó reggelt kívánok 2021. március 25-én csütörtökön. Kegyelem nekünk és békesség Istentől, a mi mennyei atyánktól, és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, köszönjük neked, hogy ennek a hétnek már a második fele van. Lassan március végéhez érünk, Urunk. Az időjárás mégsem teljesen azt mutatja, mint amit ilyenkor már szeretnénk. Nem úgy vannak sokszor az életben a dolgok, mint ahogy azt mi eltervezzük. Urunk, hisszük, hogy te tudod, mit miért teszel. Hadd tudjuk engedelmesen elfogadni a te kezedből azt is, amit nem értünk. Hiszen tudjuk, hogy te magad vagy a szeretet, és nem engeded, hogy olyan történjen velünk, amely végső soron nem a javunkat szolgálná, hogyha téged szeretünk. Add, Urunk, hogy minél többen megismerjenek és szeressenek téged. Így kérünk, ha kedves, szólíts meg minket ma reggel is. Amen. Isten ígéjét olvasom a mai napra rendelt új szövetségi igeszakaszból, a János írása szerint való evangélium 17. részéből, a 20. verstől a 26. versel bezárulnak. Jézus főpapi imádságából. De nem értük könyörgök csupán, hanem azokért is, akik az ő szavukra hisznek én bennem. Hogy mindnyájan egyek legyenek, ahogyan te, atyám, én benned, és én, te benned. Hogy ők is bennünk legyenek, hogy elhiggye a világ, hogy te küldtél el engem. Én azt a dicsőséget, amelyet nekem adtál, nekik adtam, hogy egyek legyenek, ahogy mi egyek vagyunk. Én ő bennük, és te én bennem. Hogy teljesen egyé legyenek, hogy felismerje a világ, hogy te küldtél el engem, és úgy szeretted őket, ahogyan engem szerettél. Atyám, azt akarom, hogy akiket nekem adtál, azok is ott legyenek velem, ahol én vagyok, hogy lássák az én dicsőségemet, amelyet nekem adtál, mert szerettél engem már a világ kezdete előtt. Igazságos atyám, a világ nem ismert meg téged, de én megismertelek, és ők is felismerték, hogy te küldtél el engem. Én megismertettem velük a te nevedet, és ezután is megismertetem, hogy az a szeretet, amellyel engem szerettél, bennük legyen, és én is ő bennük. Eddig a felolvasott igeszakasz. Kedves testvérek, ilyenkor tavasszal a természet megújulását tudjuk tetten érni. Egy kicsit észrevehetjük Isten új lenyomatát vagy lábnyomát abban, ahogy kezd éledni a természet. És azt látjuk, hogy valami virágzik, aztán termést hoz, a termés elhull, sőt utána elhal, és tavasszal újra elkezd hajtani. És virágzik. Ugyanakkor a kereszténység az nem egy ilyen gépies folyamat. Nem teljesen automatikus, hogy a hívő embernek megtért hívő gyermekei lesznek. Mint ahogy az sem, hogy a hitetlen istentagadónak a gyermeke ne lehetne Isten gyermekévé. Nem gépies körforgás a kereszténység, még akkor is, hogyha van benne bizonyos folyamatosság. Nagyban ezt látjuk abban, ahogyan az Úr Jézus beszélget imádságban az atyával. És elmondja, hogy nem csak azokért imádkozik, akik a tanítványok és ott jelen vannak, hanem akik majd az ő szavukra fognak hinni. És így tovább, folyamatosan, mert az Istentől kapott elhívást, az ő szent lelkének a vezetését, az foganatosítja, amikor vannak is, akik utána újra meghallják az Istennek a hívó szavát és átadják az életüket neki. Van sok minden, amit én sem értek ebben a, úgy szokták mondani, főpapi imádságban. Nem kell mindent értenünk, hogy mit jelent ez az egyé lenni, ahogyan az atya egy a fiúval, úgy azt szeretné, hogy mi az ő tanítványai is egyé legyünk. Az egyé lételt könnyen megértjük akkor, amikor a férfi és nő teremtésére visszatérve olvassuk Mózes könyvében, hogy lesznek ketten egy testé, oké, ez rendben van, ezt értjük. De mit jelent itt? Azt gondolom, hogy olyan fajta egységről beszél, amit a lélek tud megteremteni. Egyfajta belső lelki közösség és egység. Nem uniformalizálódás, tehát, hogy mindenkinek egyformának kellene lennie, hiszen még az újunk sem egyforma. Isten jókedvében teremtett bennünket különbözőnek, hogy különbözőképpen nézzünk ki, hogy különböző mentalitásunk legyen, hogy különböző legyen az, hogy ki miben jó, mihez kapott talentumot.
Istennek tetszik az, hogy különbözőek vagyunk. Ugyanakkor azt szeretné, ha lelkileg egyek lennénk abban, hogy őt imádjuk, és az ő vezetésére hallgatva neki engedelmeskedünk. Azt mondja az Úr Jézus, hogy a dicsőséget Isten, amit odaadott neki, azt ő továbbadja a tanítványoknak, tehát nekünk. Hogyan értsük ezt? Én úgy vélem, hogy a dicsőség az az Úr Jézus Krisztusnak létformája. Hiszen már a világ kezdete előtt megvolt az Úr Jézus és az ő dicsősége. És hajlandó ebből egy picit velünk is megízleltetni, mint egy szeletét a mennyországnak. Akkor, amikor igazi Isten élményünk van, és átéljük azt a mennyei békességet, amit semmi és senki más nem adhat. Ez a dicsőség nem olyan dicsőség, mint amit itt a világban látunk, amikor valakit sztárolnak, vagy éppen azt látjuk, hogy mennyire különböző módon kifejezésre juttatják, hogy tetszik nekik. Ez nem így van a kereszténységben. A mi sztárunk, a mi csillagunk, a betlehemi, az Úr Jézus Krisztus. És igazából a földi ember dicsősége vajmi kevés, pusztán csak annyi, amennyit az Úr Jézus Krisztus ad neki. Azt kéri az atyától, hogy az övéi ott legyenek, ahová ő megy, tehát a mennyek országába. Én hiszem és vallom, hogy ezt ő valóra is váltja, és az övéi ténylegesen a mennyek országába kerülnek. Azzal zárja, hogy megismertettem velük a te nevedet. Mi Istennek a neve? Te ismered már? Emlékszünk még rá, néhány nappal ezelőtt volt szó róla. Ismered már Istent? Ismered az ő nevét? Héberül Jahve, amely tulajdonképpen azt jelenti, hogy aki a létező. Úgy ismerteti meg önmagát Isten Mózessel az égő csipkebokorban, mint amikor leborul előtte és megkérdezi, hogy mégis mit mondjak, ki vagy te, mi a te neved? És úgy felel Isten, hogy vagyok, aki vagyok. Mondd meg, a vagyok küldött engem hozzátok. Ugyanezt ismerteti meg az Úr Jézus az övéivel és velünk is. Isten az, aki van, aki volt és aki lesz. Azt is mondhatnánk, ő az állandó szeretet, aki úgy szeretett minket, hogy Jézus Krisztusban önmagát adta a keresztre. Érted és értem. Azért, hogy a hitünk megújuljon, azért, hogy új életünk legyen. Mit kér tőle? Hogy az a szeretet, amellyel engem szerettél, bennük legyen, és én is ő bennük. Van-e benned ez a szeretet? Ha az Isten szeretete benned van, akkor az Úr Jézus Krisztus is benned van. Akkor nem kell félni és rettegni, hogy hogyan tovább, hogy a mennyek országába kerülsz-e. Mert olyan ez, mint amikor valakiről azt mondjuk, hogy eszébe jut, vagy eszembe jut, vagy ott van a fejemben, pedig valóságosan, fizikálisan nincs benne, mégis a gondolataimban ott van. Így lehetünk mi ott, Jézus gondolataiba, és ő a miénkbe, hogy a cselekvéseinkben is valóra váltsuk az ő szeretetét. Így legyen. Amen. Úr Jézus Krisztus, köszönjük, hogy a te szeretetedet adhatjuk tovább. Kérünk ezen a mai napon, te adj nekünk erőt hozzá, hogy elvégezzük mindazt, amit ránk bíztál. Adj bölcsességet, hogy tudjunk különbséget tenni a jó és a rossz között, és tudjuk az időnket jól beosztva önmagunknak is határt szabni. Amen. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Isten szeretete és a Szentlélek közössége legyen és maradjon mindannyiunkkal. Amen. Áldott napot mindenkinek!